Kora délelőtt még csak készülődtek a számszeríjászok, a vitézlő oskolások és a fekete sereg tagjai. Itt van előttünk múltunk, sorsunk, itt vannak eleink, akár az előző évtizedekből, akár sok száz évvel korábbról, fogalmazott Cseresnyés Péter miniszter helyettes. Az emléké fővédnöke azt mondta, Tóri György kiemelkedően nagy vitéz volt, olyan ember, akit Európában is elismertek. Ezért kell nekünk a várkapitány emlékét őriznünk. A párhuzam ott van, hogy ma is olyan időket élünk, amikor egy idegen kultúra ellen kell védeni Európát. Azt az Európát, amelyik azt lehet mondani, hogy bizonyos képviselői által feladta azt az örökséget, amit eleink, többek Tóri György is évszázadokon keresztül védett. Ezért kell küzdeni a politika, a vita, a demokrácia eszközeivel, azért, hogy figyelembe véve a humanizmust, figyelembe véve az elesetteknek a támogatását, mégis a legfontosabbnak a saját nemzetünket, a saját kultúránkat, és ezen belül, vagy ezen túl Európa kultúráját is védjük. Az interaktív programra színes bemutatókat szervezett a múzeum, a belváros zajos volt a puskaropogástól. A Kanizsai Múzeum udvarban ezen a napon megelevenedett a múlt. Zsoldosok, janicsárok, vitézek és íjászok idézték meg a korszakot. A programra elsősorban családokat vártak. A múzeum barokk zárt udvara egy ideális helyszín a családi nap megtartására, és arra, hogy a családok eljöjjenek ide a múzeumba. Nem csak a szigorú múzeumi idézőjelben természetesen csak ott rendezvényekre, hanem ilyen interaktív kikapcsolódásra is. Ennek az ágyúnak az a neve, hogy pici karakos. A világnapon a kisebbeket a múzeumi folyósok hűsében kézműves foglalkozások is várták.